Köszöntöm Önöket! Ez volt az első emberrablás Magyarországon. A 17 éves orosházi gimnazista Farkas Helga 20 évvel ezelőtt tűnt el. Édesapját az ezt követő 3 napban 14-szer hívták fel telefonon, és 500 000 németmárkát követeltek tőle. A pénzt nem kapták meg, a lány pedig örökre eltűnt. A gyilkosságot végül senkire sem tudták rábizonyítani. Palatinus Gábor azóta próbálja felgöngyölíteni az ország legrejtélyesebb bűncselekményét. Mi van? Mondjad! Hallgasd! Mondjad! Hallgasd! Na. Ezek voltak Farkas Helga utolsó szavai édesapja számára. A lányt 20 évvel ezelőtt rabolták el Orosházán. Azóta sem tudni, mi történt vele. A váltságdíjat követelő rablók ugyanis néhány nap után eltűntek. Farkas Helga nem került elő, és a mai napig sincs meg. Észjogilag egyértelműen kijelenthető, hogy szándékos emberölés áldozata lett. Palatinus Gábor is tagja volt a rendőrségi csapatnak, amely szinte azonnal ráállt a bűnügyre. A nyomozó azóta szinte megszállottként próbálja összeilleszteni a mozaik darabkákat, sőt azt állítja, meg is tette ezt. Elfogtunk egy másikat is, csak azt közben kinyírták. Hónapokkal ezelőtt egy olasz újságíróval ült le tárgyalni. Azt a teóriáját szerette volna igazolva látni, miszerint az emberrablás mögött az olasz maffia áll, és nem csak az a magyar férfi felel a bűncselekményért, akit időközben elítéltek. Kérték az elején, hogy a rendőrség ne legyen benne, és gyakorlatilag a csoport kiszúrta a rendőrséget. Fizetett végül a család váltságdíjat, vagy kaptak valamilyen levelet? Elio Scribani 20 éve foglalkozik a maffia visel dolgaival. A Camorra nevű bűnszervezetre specializálta magát, de a többi csoport ügyében is szakértőnek tekinthető. Mielőtt válaszolt volna Palatinus Gábor felvetéseire, egy kis szünetet kért, hogy megnézze magát a televízióban. Budapesti látogatása során ugyanis másnak is nyilatkozott a maffiáról, és arról, van-e a bűnszervezetnek magyar kapcsolata. Azért jöttem Budapestre, mert kíváncsi voltam rá, hogyan tudott beszivárogni a magyar gazdasági életbe a Camorra. Vannak erre jelek. Például a hírhedt Casalesi klán egyik tagját is itt tartóztatták le nemrég. Ebben az ügyben nem tudta ellenőrizni az információkat, de a magyar bűnügyi történelem legrejtélyesebb eseténél tisztán látja a történetet. 20 évvel ezelőtt ez volt a specialitása az olasz maffiának, elrabolni valakit és pénzt követelni. Ezt a fajta rablást a kalábriai 'Ndrangheta csinálja, és az Anonima Sarda nevű csoport Szardíniában. Ez nem zárja ki, hogy például a Camorra ne használná ezt a módszert. A bűnügyi tudósító és a magyar nyomozó álláspontja azonban úgy tűnik kevés ahhoz, hogy az emberrablás igazi tetteseit hivatalosan is meg lehessen nevezni. Az ügy egyes vélemények szerint tegnap 20 év után elévült. Ennek ellenére, bár hiába valónak tűnik, Palatinus Gábor továbbra sem adja fel a harcot. Ehhez kapcsolódik mai kérdésünk. Ön szerint van rá esély, hogy kiderüljön, mi történt Farkas Helgával? A válaszokat SMS-ben várjuk a 1780-as számra adásunk alatt.